Sziasztok! Lássuk már, milyen tanács, milyen üzenet érkezik. Lássuk a mai tanácsot, az üzenetet, hogy mi érkezik. Először megérkezett az igazságszolgáltatás, a botok 5-öse és a botok 7-ese. Külső-belső vitáink lehetnek, védekezhetünk mások támadásaival szemben, és védekezhetünk a saját magunk agyalásaival szemben is. De azt mondják nekem ezek a lapok, hogy tulajdonképpen megkapjuk a magunk igazát. A mai üzenet erről szól én nekem, hogy miután végig küzdöttük a külső támadásokkal, a belső küzdelmeinkkel magunkat, a dolgainkat, akkor jön egyszerűen csak az égi áldás, és megkapjuk az igazságszolgáltatásunkat, az igazt. De kinek az igazát? Mert ugye az igazságszolgáltatás lapja az nem feltétlenül jelenti azt, hogy a mi igazunkat ismeri el az univerzum igazságnak, feltétlen abszolút igazságnak. Lehet ez egy teljesen más igazság. A lényeg az tulajdonképpen ebben, hogy abba hagyhatjuk a védekezést és a belső küzdelmeket, és pont kerül végre a dolgok végére, de lássuk, hogy kapunk-e valamilyen plusz információt azzal kapcsolatosan, hogy mit jelent itt az igazságszolgáltatás, milyen plusz információ érkezik erről, és mit jelent itt a botok 5-ös, a botok 5-ös mit jelent itt? A botok 5-ös mit jelent? És mit jelent a botok 7-es? Az igazságszolgáltatásra kijött a liliom, a gyermek, a botok 5-ösre kijött a kert és a felhő, a botok 7-esre pedig a róka és a kutya. Az igazságszolgáltatás liliomja és gyermeke, ez teljesen egyértelműen azt jelenti számomra, hogy egy nagyon tiszta, nagyon igazságos döntésre számíthatunk. A kert lapjával pedig egy nyilvánosság előtt is felvállalható igazságra. Ami pillanatnyilag a helyzetet mutatja, az a felhő, tehát, hogy nem látjuk a valódi dolgokat, amivel mi magunkban küzdünk, a saját belső vívódásainkkal kapcsolatosan, nincsen teljes rálátásunk a valóságra, és tulajdonképpen ez egy elég meddő belső csatákat jelent. Ezt ahhoz tudnám hasonlítani, mint amikor látunk egy eseményt, és akkor elindul a fejünkben egy gondolat, hogy mit feltételezünk arról, hogy mivel kapcsolatos az az esemény, és akkor a végén oda jutunk, például, mondok egy példát, van egy barátunk, van egy kedvesünk, és akkor ő csinál valamit, és ebből mi arra következtetünk, hogy ennek biztos valami különleges oka van, és ezt olyan szépen le tudjuk magunknak vezetni, hogy pillanatok alatt
kb. Egy fél óra, negyed óra, 10 perc alatt odáig tudunk jutni, hogy már szakítunk is fejben, úgyhogy körülbelül ezt jelenti itt ez a botok 5-ös a felhővel, hogy látunk valamit, és ebből olyan nagyon más elképzelésünk lesz, mint ami a valóság, de ott van a biztatás, ott van a remény, hogy kitisztul az ég, és megtudjuk, mi a valóság, és az igazságszolgáltatással megérkezik a tisztaság, a frissesség, és ezt majd a nagy közönség elé is tudjuk tárni, és nem kell bevallanunk, hogy közben nekünk milyen dolgok jártak a fejünkbe közben. A botok hetesével ugye azt jelenti, a botok hetese alapvetően nekem is, hogy külső támadásokat kell kivédenünk. Tehát amikor mások azt gondolják a mi dolgainkról, hogy az helytelen, az nekünk másképp kellene, az nem úgy van, és akkor ezek ellen védekezünk, de ezek sok esetben, ezek a támadások igazából nem is őszinte, és nem is jó akaratú támadások, hanem ilyen szándékosan bántani akarnak bennünket, és ezek a támadások ezek erre vonatkoznak, és nagyon kitartóan bántanak bennünket. Nagyon kitartó az, akik ezeket a támadásokat eszközölik velünk szemben, és nekünk, akik védekezünk, nekünk is emiatt elég kitartónak kell lenni, és meg kell látnunk benne az áldogságot, a hazugságot, az, hogy mi az tulajdonképpen mivel állunk szemben, mi ellen védekezünk, és mire eljutunk az igazságszolgáltatás pillanatáig, addigra ne csak úgy történjen meg velünk ez a pillanat, amikor megérkezik az igazság, hogy jól kifáradtunk a sok védekezésbe, és akkor örülünk, hogy na végre vége, és akkor ledobhatjuk a botot, hanem addigra már felismerjük azt, hogy ki ellen kellett védekeznünk, mi ellen kellett védekeznünk, ki volt az, aki mellettünk hűségesen kitartott, és ki volt az, aki álnok módon hátsó szándékoktól vezérelve támadott bennünket. Úgyhogy a mai 3 főlap, az igazságszolgáltatás, a botok 5-ös és a botok 7-esnek az üzenete számomra az, hogy mindegy, hogy kívül vagy belül vívunk csatákat, egy a lényeg, hogy ne csak meddő csatákat vívjunk, hanem közben derítsük ki azt, hogy mik vannak emögött. Hogy figyeljünk oda, hogy mindig, hogy mik a valódi szándékok, kinek mi a valódi szándéka, ki az igazi hűséges barát, és ki a tényleges ellenség. Ezek a mai lapok üzenetei. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, lájkolsz, feliratkozol, és köszönöm, ha megírod a véleményedet is. Mindegyiket elolvasom, és köszönöm, hogyha megosztjátok velem a gondolataitokat. Mindenkinek minden jót kívánok, és sziasztok!